Szaigonban egy esős trópusi délutánon én kitaláltam, hogy kéne csinálni egy hetilapot is, igazi nyugatias újság, ami mondjuk vagy úgy néz ki, mint az Economist, vagy úgy néz ki, mint a Newsweek. Furcsának tűnik ezt elmondani, hogy ettől annyira izgalomba jöttünk, de akkor ettől izgalomba jöttünk, mert volt szerkesztő, volt főszerkesztő, volt újságíró, volt kiadófőnök, volt portás. Úgy tűnt antagonisztikusnak, összeegyeztethetetlennek, egymáshoz illeszthetetlennek, ahogy volt. Akkor én egyszerűen elkezdtem bőgni, de iszonyúan ilyen hisztérikusan, hogy akkor én nem veszek részt az egészben. Elküldtek egy szokásos gyakornokoknak való munkára, egy sajtótájékoztató, ahol majd bemutatnak egy könyvet. És akkor a következő történt, valamit kérdeztem Kossuthról. Akkor ezt a feleség azt mondta, hogy erről ne essék szó. Más magyarázatot nem tudtam találni, mint azt, hogy... Ricsikém, ez itt nem a Madison Avenue, mondta. Akkor az új kormány fölállt. Kitépte a telefont. Beszélt, hihetetlenül sokat. Meglepően bátor volt az interjú alatt. Ez teljesen jóvá volt hagyva, az anyag meg is jelent. Utána néztem ismét a bíróságon, hogy mi is ez. Majdnem táltos. Leálltam vele egy kicsit beszélgetni, és mondtam neki, hogy... Tudja, hol vannak a cégnek a részvényei? Mondom, nem. Az én páncélszekrényemben. Ha egy néni talál egy papírt az utcán, amin van egy pecsét, akkor ő ezt elköveti. Ennyire volt luxemburgi az ő külföldi tulajdonosa. Kinyírjuk, akkor azt mondom nyugodt lelkiismerettel, hogy nem. Az aggodalom az volt bennünk valóban, hogy hova jutunk így, ha ez így megy tovább.